Az Európai Bizottság szerint nyíltan diszkriminatív állami monopólium az Erzsébet utalvány, ezt írja az Index a birtokába került szakminisztériumi jelentésre hivatkozva. A versenyjogi vizsgálatot a hazai piac francia szereplői kezdeményezték Brüsszelben, mert szerintük az utalvány sérti a piaci versenyt. A szaktárca szerint nincs miért aggódni, az Erzsébet utalvány EU-konform. Sajtóértesülések szerint a tárcánál mégis 5 különböző forgatókönyv készül arra az esetre, ha mégsem. Az új étkezési csekk, az Erzsébet utalvány. Január 1-e óta ezzel is vásárolhatunk hidegételt egyes üzletekben. Hogy pontosan melyekben, azt kizárólag a forgalmazó, a Magyar Nemzeti Üdülési Alapítvány dönti el. Ráadásul ez az utalvány adó- és járulékmentesen adható, szemben a korábbi piaci szereplők csekkjeivel, melyeket 51%-os adó sújt. A piacot eddig uraló szereplők szerint mindez diszkriminatív, ezért az Unióhoz fordultak. Valóban az Unió jelezte részben, írásban, ez kifejezetten csak az Erzsébet kártyánál részben szóban, hogy vannak kérdései alapvetően a legutóbbi időben bevezetett kafetéria rendszerrel kapcsolatban. Mi ezeket a kérdéseket próbáljuk megválaszolni. Meggyőződésünk egyébként azok a szabályok, amiket hoztunk, céljaiban mindenképpen uniókonformok, hogy minden egyes megoldásában azok-e, erről folyik egy egyeztetés, de természetesen a kormányzat itt is nyitott megfontolni az unió észrevételeit. Az Index úgy tudja, a szaktárca 5 lehetséges forgatókönyvet készített arra az esetre, ha az unió kötelezettségszegési eljárást kezdeményezne. Ezek egyike a rendszer változat hagyása. A másik 4 esetben a kormány kompromisszumot kötne. Például mások előtt is kinyitnák az Erzsébet utalvány forgalmazásának lehetőségét, vagy teljesen megszüntetnék és alszámlaként átkerülne a szép kártyára. Változott a kormány álláspontja a szociális juttatások kiváltásával kapcsolatban is. Kiderült, hogy a Magyar Közlöny március 30-ai számában megjelentekkel ellentétben a családi pótlékot nem, csak a rendszeres szociális segély 1/5-ét fizetné az állam pénz helyett Erzsébet utalványban. Hétről hétre növekszik a beváltók száma és a beváltások értéke is természetesen, hiszen volt egy átmeneti időszak, amikor át kellett állni a régi utalványról az Erzsébet utalványra, úgyhogy folyamatosan kezd megerősödni, és egyre többen váltják be az üzleteinkben. Ezt mondta a CBA szóvivője, aki szerint az Erzsébet utalvány rendszere nem diszkriminatív, mert nem csak egyetlen láncnál, hanem a Tesco-ban, a Reálban, a Coop-ban és a CBA üzleteiben is lehet fizetni vele. A partnerség feltétele pedig az volt, hogy a csekk széles körben elérhető legyen, aminek a magyar élelmiszerláncok meg tudnak felelni.